Nagy szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, és kívánok mindenkinek áldott, boldog új esztendőt. Hogy ez a kívánság áldott és boldog lehessen, és azzá váljon, nagyon fontos, hogy az áldás forrásától, az Úr Istentől kérjük és kapjuk, amire úgy érezzük, hogy szükségünk van. E mai nap üzeneteként Csákvári Zoltán újévi imádságát hoztam el. Ki jelen vagy a tűzben és a jégben, csillagok közt és bányák mély ölén, sötét árnyékban, fénylő napsütésben, madárdalban és kisgyermek szemén, ki igazgatod sorsok fordulását, romokból építsz boldog holnapot. Hozzát küldjük ma szívünk imátságát, uram, ne hagyd el árva magyarod. Ne hagyd el őket, akik téged hívnak a mélységből kiáltva szent neved. Megváltást váró rongyos rabjaidnak add meg, Uram, a napi kenyeret. Segítsd őket, kik mindig másnak vetnek, kiknél az éjség elsőnek kopog, mert áldásodból csak akkor ehetnek, ha a zsarnok verébje jól lakott. Takard be őket télhidege ellen, hozz sebeikre enyhegyógyulást, Adj Uram nekik áldó két kezeddel bőszületet és gazdagaratást. Légy velük, akik verejtékben ázva az új bábelhez hordják a követ, és mentse meg őket irgalmat csodája, amikor a torony mindent eltemet. Minden áldásod, amit nékünk szántál, oszd ki közöttünk az új év során, hogy túl a tél lidérc nyomásos álmán élőket köszöntsön a napsugár. Add, hogy túléljék, amit rájuk mértek. Keresztre verték, adj hozzá erőt. Adj nekik, Uram, száz kísértő fénynél fénylőbb csillagot, égi vezetőt. Vezesd őket, hogy soha, soha többé el ne a mi nemzetünk. Légy velünk, Uram, most és mindörökké, akkor is, mikor már mi nem leszünk. Akkor is, mikor jő a boldog holnap, s parányi sorsunk emlékesen él, sárga csontvázunk felett zöld sarjad, szívünk porával messze száll a szél. Ki jelen vagy tűzben és jégben, csillagok közt és bányák mély ölén, sötét árnyékban, fénylő napsütésben, madárdalban és kisgyermek szemén ki igazgatod sorsok fordulását, Uram, ne hagyd el álva magyarod, hallgass meg szívünk újévi imáját, és legyen minden úgy, mint akarod. Amen.